Magyarország a tüdőrák gyakoriságát tekintve az első a világon. Ez a megdöbbentő adat azt is jelenti, hogy ez a leggyakoribb daganatos betegség hazánkban. A statisztikák szerint 9-10 ezer új beteget fedeznek fel évente. A betegek az Együtt élni a tüdőrákkal jobb életet című találkozón orvosoktól hallhattak a daganatos betegség gyógyítási lehetőségeiről. Szakemberek állítják, a tüdőrák megelőzése nem az egészségügyön múlik, hanem jelentős részben a lakosság egészséges életmódján. A tüdőrák kockázatát ugyanis legnagyobb mértékben a dohányzás növeli. Ezt sokszor nagyon lekicsinlik, hogy hát el lehet érni ettől 50-60 évig, valóban el lehet, mert tudni kell, hogy a rák kialakulása is nem egyik napról a másikra történik, hanem nagyon sokszor 6-7-8 évig. De azt a statisztika bizonyítja, hogy az 50 tüdőrákos közül 49 biztos, hogy a cigarettát is szívta. A tüdőrák esetében a gyökeres sebészi operáció jelenti a gyógyulás igazi esélyét. Fontos a betegség korai felismerése, ezért a 40 év feletti dohányosoknak ajánlott az évenkénti mellkasröntgen. A hiteles szó erejével ezzel a címmel szervezett fórumot a Rákbetegek Országos Szövetségének Miskolci klubja. A programon gyógyult betegek, orvosok és az ANTS szakemberei tájékoztatták a klub tagjait a gyógyulás lehetőségeiről és a megelőzésről. A miskolci szervezet 15 évvel ezelőtt az országban 46-ként jött létre. Akkor még csak néhány gyógyulni vágyó beteg járt össze, hogy támogassák egymást. Mára csaknem 90 tagja van a Rákbetegek és Barátai klubjának, köztük támogatók és már gyógyultak. Mindenképpen segíti a betegnek az eligazodását, mert például én is műtét után olyan kilátástalannak láttam, hogy hogyan tovább. És nekem akkor lett könnyebb, amikor 2002-ben rátaláltam erre a klubba. Nagyon sok segítséget kaptam. Tudtam kezelni a dolgokat, jobban odafigyelni, életmódot változtatni. Az ANTS regionális intézetében megrendezett programon a szakembereken kívül egykori betegek saját előadásaikkal és tapasztalataikkal bátorították sorstársaikat. Ez alkalom arra, hogy a rákbetegek maguk nyilatkozzanak arról, hogy hogyan élték meg ezeket az állapotokat, és hogy van túlélés, és élet van a kezelések után is. És nem lehet ebbe a betegségbe belehalni, mert ha időben elmennek, és kezdetben felismerik a betegséget, akkor nagyon jól gyógyíthatók. A sugárterápia működéséről, az egészségtudatos táplálkozásról és az egészséges életmódról is szó volt a programon. Ezen kívül a jelenlévők azt is megtudhatták, hogy mi az ANTS feladata és szerepe a rák megelőzésében. Most a legújabb kutatások a humán papillomavírus szerepét mutatták. Ennek megelőzésére bevezettek és rendelkezésre áll egy olyan védőoltás, aminek az ismertetésében vállalunk most szerepet, és valóban reméljük, hogy hosszú távon a fiatal, felnövekvő lakosok részére lehetővé válik ennek a rendszeres használata. A dohányzásról való leszoktatással, a hepatitis B megelőzésével és a szűrővizsgálatok szervezésével is hozzájárul a tiszti orvosi szolgálat a rák megelőzéséhez.